Egyszer volt, hol nem volt, a viking istenek földjén. A gyermek, egy lány. És én meg mihez kezdjek egy lánnyal? Asgard volt az istenek földje. És harcossá válni tiszteletre méltó volt, és csak a férfiaknak engedték meg. Egyszer én is harcos leszek, még meglátják. Ha feliratkozol a Volt Tündérmesék csatornájára, akkor rögtön harcossá fogsz válni. Ez úgysem igaz. A főhősünkkel, Valkürrel nem bántak jól. Végig kísérte életét a neme általi megkülönböztetés. Szép vagy, de kissé gyenge, mert ugye nő vagy. Valkürrel otthon sem bántak megfelelően szeretettel. Ellenben kisöccsével, Edgarral pedig igen. Ő tagja lehetett Asgard seregének, és sokkal több figyelmet kapott apjuktól. De nem volt olyan ügyes. Felkelni. Ha így folytatod, sosem győzheted le Ragnart. Valkür, te pedig hozd ide Edgar Pegazusát. Siess! A lány határtalanul elszánt volt. Minden este serényen gyakorolt. Sokkal ügyesebb volt, mint kisöccse. Kiváló! Már megint mit csinálsz? Tönkre akarod tenni az öcséd dolgait, mi? A nők nem lehetnek harcosok. Miért kell folyton elmondanom? De Valkür sose adta fel. Mindig kergette az álmait. Egy napon szerencséje lett. A legfőbb isten Odin egy új harcos csapatot verbuvált. Ennek a versenynek győztese lesz az új csapat vezére. Továbbá halhatatlanságot kap. Apja nyomására Edgar is jelentkezett. Atyám, én is jelentkezni akarok. Odin isten szabályai nem tiltják meg. Eirikr nem akarta lányát harcba bocsátani, nehogy lejárassa házát s önmagát. Hogyha legyőzöd Edgart, akkor szabadon mehetsz. Így hát Valkür és kisöccse egymás ellen kellett, hogy küzdjenek addig, ameddig az első földet nem ér. A táncos lány sokkal jobb volt, mint fivére. De amikor bevitte volna a végső csapást... Ne veszíts, Edgar! Ne hagyd, hogy egy nő legyőzzön! Elterelődött a figyelme, és Edgar ezzel könnyűszerrel legyőzte. Mondtam már, gyenge vagy, fogadd el! Edgar azt szerette volna, ha nővére megy helyette a versenyre. Atyánk bekényszerített a seregbe, de ez nem nekem való. Egy nyugodt életet akarok. Tudom, hogy csak azért nyertem, mert elterelte a figyelmedet. Láttam, hogy minden este gyakorolsz. Ha nyerni fogsz, akkor tisztelni fognak. Erős vagy. Nővérem, hiszek benned. Rendben, csináljuk. Maradj itt biztonságban leszel. Ezzel a sisakkal nem fogják tudni, hogy lány vagyok. Valkür könnyen álcázta magát, ugyanolyan magasok voltak. Ragnar sokszor kikezdett Valkür kisöccsével. Na mi az, Edgar? Jöttél veszteni? A sisakja a földre hullott, és kiléte felfedődött. Ó, Istenek, ezt nézzétek! Eirikék családja kifutott a férfiakból, ezért most lányokat küldenek. Valkür, gyere ide! Nem versenyezhetsz! Nem engedem! Nem! Biztos, hogy nem! Odin főisten, vannak olyan szabályok, amik megtiltják a versenyben való részvételem. Nincsenek. Megengedem, hogy versenyezz. Csak legyen lovad és páncélod.
Eiríkr visszakövetelte Edgár Pegazusát és páncélját. Kérlek, valaki kölcsön tudna adni egy Pegazust? Még a végén megsántítja a Pegazusomat. Biztos, hogy nem. Atyám elzárta a páncélokat. Szárnyaid még nem gyógyultak meg, így nem repülhetsz. Ezt a szedetvetett páncélt kell hordanom. Nem volt más választása. Valkür el kellett vezesse édesapját 5 serejtek helyére. Ez felháborító, elszomorító. Biztos az én fiam vagy. A végén még semmit sem tehetek. Életem végéig olyat kell csinálnom, amit nem szeretek. Ránézvén a táncruhájára egy bolond ötlete támadt. Aha! Az arénában Ragnar minden eddigi kihívóját legyőzte. Na mi az? Miért vagytok ilyen gyengék? Álljatok ki magatokért! Ki lesz a következő, ha van még olyan nyápic, ki megmérkőzne? Ha senki sem jelentkezik, akkor ő a győztes. A győztes tehát. Én kihívlak téged! Mit képzelsz? Ez nem egy színpad, táncoskám. Valkür a táncruháját használta fel védőpáncélnak. Könyörgöm, gyere vissza! Ne alázd meg a családodat. Nincs még egy olyan merész, mint ez a táncos lány. Látom, van vér a pucátokban. Gyere le, túlságosan erős, a végén még megsérülsz. Nem hisznek bennem, megmutatom nekik. Erős vagy, Valkür, meg tudod csinálni. Én, Valkür, a táncos, Eiríkr lánya, kihívlak téged. Akkor hát, vegye kezdetét a csata. Nos, hölgyeim és uraim, az aréna túlsó oldalán nem más, mint Asgard történelmének egyetlen női harcosa. Ragnar nem akarta elhinni, hogy ez a táncos lány sokkal jobb volt. Ilyen gyors? Hogyan? Hogy csinálja? Á, tényleg, azért mert lány, és könnyű a páncélja is. Csak egy táncruha van rajta, ezért olyan észveszejtően gyors. Ragnar elbízta magát, és nem tanulmányozta az ellenfelét. Ez sokba fájt neki. Egyre rosszabban áll a színája. Rendben, simán le tudod győzni. Gyorsaságának köszönhetően Valkür kitért a nagy támadások elől. Hová tűnt? Hová mehetett? A harc nem csillapodott, a közönség csak ámult és bámult. Lehetetlen. Honnan tud ilyet? De nem térhetett ki. Add fel, kislány, a karod már nem bírja a küzdelmet. Valkür, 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 Valkür. Valkür bátran Ragnar felé vetette magát, hátrahagyván egyetlen fegyverét. Száva az égen magával ragadta ellenfelét. Valkür nem volt ott a földön, az ellenfele mellett. Merre lehet? Tényleg nyert? Most ő nyert. Az én lányom nyert. Valkür ruhájának varázserejét kihasználva az égen maradt. De a győzelemtől nem lett nagyképű. Ne feledjétek Ragnárt sem, az erős és bátor harcost! Valkür megváltoztatta az emberek nőkről beállított képeit. A győztes nem más, mint...
Valkűr tehát megkapta a halhatatlanságot, és ő lett a következő csapat vezére. Egy őrző lett, ki a legbátrabbak után kutatott. És segített nekik. Sok másik nő is csatlakozott hozzá, és aztán a nevét viselték. Induljunk! Valkűrök, kövessetek!